So just on, just a slight summary of yesterday's discussion. Most csak egy rövid összefoglaló a tegnapi beszélgetésről. That the idea is that one is trying in the most efficient way to get the prasadam, distributed to the devotees. Ugye az ember megpróbálja a leghatékonyabb módon kiosztani a prasadamot a baktáknak. So that means that the proper facility is there. Ez azt jelenti, hogy ott vannak a megfelelő körülmények. And the proper attitude is there on the part of those who are serving and those who are honoring prasad. És aztán ott van a megfelelő attitűd azok részéről is, akik osztanak, és azok részéről is, akik megtisztelik a prasadamot. So that everything goes smoothly. Hogy minden szépen simán menjen. Right? It means to be nice, one doesn't have to be sentimental. Ez azt jelenti, hogy az, hogy valaki kedves, ez nem azt jelenti, hogy szentimentális. Right? It's just pleasantness and it's just efficiency in serving. Ez csak azt jelenti, hogy kellemes a légkör és hatékony a felszolgálás. Right. Okay, so are there any questions left from yesterday, but specifically on the serving, as opposed to on, aspects of nutritional value or something? Tehát vannak-e kérdések tegnapról, de konkrétan most a osztással, a felszolgálással kapcsolatban, és nem annyira a táplálkozás tudománnyal kapcsolatban? Okay. Another thing is also when you're serving, then if you take out a full spoon and someone wants a half a spoon, put half a spoon back in the bucket. Egy másik dolog, hogy amikor valaki, tehát kiveszel a vödörből egy egész kanalat, de az, akinek szedsz, akkor csak egy fél kanalat akar, akkor a másik fele, a kanálnak a fele az visszamegy a vödörbe. And then the half spoon that's left in the spoon, that you put on the plate. Illetve, hogyha valaki egy fél kanállal akar, akkor először a fél kanálnyit azt visszateszed a vödörbe, és csak azt a felet adod oda a baktának, ami a kanálban maradt. Right? Two reasons for that. Ennek két oka van. One is it's not always the situation that you have a full spoon and you go to put half and only half comes off. Az egyik oka az, hogy általában nagyon sokszor előfordul, hogy nem úgy történik a dolog, hogy az egész kanalat fogod, és aztán csak a felét rakod rá a tányérra, hanem vele megy az egész. Right? And that way then we may waste prasadam. És akkor így módon pazaroljuk a prasadamot. The other thing is that what's left in the spoon is what is not wanted by that person. A másik dolog pedig, hogy az a fél, ami a kanálban maradt, azt nem akarja az a valaki. Right? And then what they don't want is what you're giving the next devotee. És aztán a következő baktának azt fogod odaadni, amit ők nem akartak. Right? That's called sesha. És ezt úgy hívják, hogy sésa. Uchishta means what somebody has eaten from and is contaminated. Az ucsista az, amiből valaki evett, és akkor ez így beszennyeződött. Sesha is what others don't want. They've taken what they want, they've left the rest. És a sésa az pedig az, amit a mások nem akarnak. Tehát vettek valamiből, és ami maradt, azt már nem akarják. Right? So then we should be careful in that. És akkor erre oda kell figyelni. Okay, but that still means it's quick. You're going with the spoon, they want half, you just put half, give them half. You don't, half, you show me half, okay. Front half, back half, upper half, lower half. Szóval ez nem azt jelenti, hogy ez lelassítja az osztást, hogy ott időzünk, hogy a felét kéred, melyik felét, az első felét vagy a hátsó felét, alsó felét vagy felső felét, hanem csak minden gyorsan megy. Yeah, and just hope you don't bump into a mathematician. Remélem, hogy... Just hope you don't bump into a mathematician. Ja, remélem, hogy nem akadtok bele egy matematikusba. Yeah. So, the whole point is you're just going with the spoon, they don't want it, they say half, you just go like that. If they say less, then give. Tehát, hogyha csak azt mondják, hogy felet, akkor ami nem kell, azt visszarakod a vödörbe, és a maradékot azt adod oda neki. So you have to develop the ability to be relaxed, but be quick. Tehát meg el kell sajátítani azt a képességet, hogy az ember oldott legyen, de ugyanakkor gyors. Right? Tendency is if we're quick, we're tense, we're rough, we're insensitive. Általában az a tendencia, hogyha gyorsak vagyunk, akkor feszültek vagyunk, kicsit úgy durvák vagyunk, tehát hogy ez. Right? But in this situation, we're fast, we're efficient.
de ebben a helyzetben gyorsak vagyunk és hatékonyak. Prabhupada says the mode of goodness is done, activity done in the mode of goodness is quick and properly done. Prabhupád azt mondta, hogy a jóság minőségében elvégzett tettek, azok gyorsak és megfelelően vannak csinálva. The mode of passion is quickly done and badly done. Az szenvedélykötő ereje az gyorsan van csinálva, de rosszul. And the mode of ignorance is badly done and slow. A tudatlanság kötő ereje pedig az, hogy rosszul csináljuk és lassan. Right? Is that understood? And now, how many are thinking, but what about done slowly and very nicely? És valaki azt gondolja, hogy és mi a helyzet azzal, hogy nagyon gyorsan csinálom, de nagyon szép. Vagy nagyon lassan csinálom, de nagyon szépen. Right? That's called, a very nice mode of ignorance. Ezt úgy hívják, hogy a tudatlanságnak egy nagyon szép fajtája. Because here, good means efficiently served. Mert itt a jó az azt jelenti, hogy hatékony felszolgálás. One may feel, great emotional satisfaction to go along, and each person, and he'll take some, and oh yes, Prabhu, and how much you want, and I'll take half, and say, okay, is this enough? And then you go to the next person. Lehet, hogy valaki ilyen nagy érzelmi elégedettséget merít abból, hogy mindenkihez oda megy külön, és akkor, ó, Prabhu, mennyit kérsz? Felét kéred? Jaj, jó, de jó, és akkor így mindenkihez így megy oda. Right, but the point is okay, you're getting some nice emotional interaction, but the other 49 people in the line are getting hungry. Igen, de a lényeg ebben az, hogy lehet, hogy te neked ebből nagy érzelmi elégedettséget származik, de az a maradék 49 ember, aki ott ül a sorba, az meg éhen marad. So like that. Okay, so there's no other questions, yes? Hogy néha vannak olyan preparációban, hogy lehetett megkiosztani mondjuk egy nagyon ragadós halaval, hogy nem jön ki a kanálból. So there are certain preparations which are simply impossible to distribute, like a very sticky halava which just doesn't come out of the spoon. That means there's not enough ghee. Ez azt jelenti, hogy nincs benne elég ghee. Otherwise ghee should be very easy to serve. Különben a ghee-vel együtt nagyon könnyű lenne osztani. Then you have to see, you have to just see what makes it work. Akkor az embernek meg kell nézni, hogy hogyan lehet mégis Take megcsinálni. a knife, cut it many ways, like this. Például Make it veszünk into egy pieces. kést, és akkor fölvágjuk darabokra, és akkor úgy darabonként osztjuk. Or just take it and scrape the top. Vagy mondjuk így lekaparjuk a tetejét, So you get it in like layers. és akkor így ilyen rétegenként osztjuk. In other words, the idea is the server should be there early enough to actually check out what they have. De a lényeg az, hogy az osztóknak ott kell lenni elég korán ahhoz, hogy meg tudják nézni, hogy mit kell kiosztani. So they can see how to serve it. Maybe you need a flat spoon rather than a curved spoon. Ahhoz, hogy lássák, hogy azt hogyan tudják majd kiosztani. Lehet, hogy nem ilyen merő kanál kell, hanem egy lapos kanál hozzá. I don't know if you have that opulence of varieties of spoon. Nem tudom, hogy van-e akkora gazdagság itt, hogy ilyen sokféle kanál van. Probably just happy to have a spoon. Right? Lehet, hogy csak attól már boldogok vagyunk, hogyha van egyáltalán kanalunk. So then you just have to see what is the way that you can do it. De az ember akkor megnézi, hogy milyen módon tudja kiosztani. You have a trick. He has a trick. Van valami trükköd? Neki van? Oh, I thought you were saying you Nem kérdése hold van, nem it and bang it trükköd. on the side of the plate. Just make sure it gets on the plate, not on the person's lap. Right? I thought sometimes you can see devotees, they're using their hands. So they have one spoon they're holding in their left hand, and then if there is same sticky halava is there in the spoon, they use their right hand, and then with the fingers they just try to take it off, and then You can use another spoon, but but it using sticks hand. to the other spoon. No, I mean, but using the hand is not. Yeah. Tehát, hogy valamikor azt látom, hogy hogyha ilyen ragadós halava van, akkor a bakta bal kezébe fogja a merőkanalat, és akkor a jobb kezével így megpróbálja kisegíteni a halavát a kanálból. És akkor Marázs mondja, hogy egy másik kanállal kéne. Things that are single items, you can use the hands.
azt mondja, hogy az olyan darabos preparációkhoz lehet használni a kezet. Your chapatis, your puris, Csapátihoz, purihoz, your pakoras, pakorához, let's say big pieces of fruit. vagy egy nagy darab gyümölcsökhöz, darabos gyümölcsökhöz. Or those kind of things, those are served, sweets is served by the hand. Vagy az édességeket, ezeket lehet kézzel osztani. But if it's liquid or it's more, kind of together, then you'd use a spoon. De hogyha folyékony, vagy pedig jobban így összeáll, akkor kanalat használunk hozzá. Like that. But the hand you can use, but it's just only if it's stuff that you would pick up with your hand. Tehát a kezet lehet használni, de csak akkor, amikor azt úgy föl lehet venni kézzel. Ilyen darabos. I was thinking that if they do thing like that, then probably, well, like in the beach service, if you touch paraphernalia with the nail, it can certainly contaminate it. It's not as much, but still. Tehát mondja, hogy a Prabhu, hogy, tehát, hogy csak az jutott eszébe, hogyha az ember így kézzel kisegíti a preparációt, akkor tehát, hogy a multimádatban van az, hogyha egy kellékhez hozzányúlunk a körmünkkel, akkor az által beszennyeződik, és hogy emiatt van, és mondtam Maharaj, hogy hát nem annyira, de azért még mindig. But it's better to discuss with the cook, because if it's sticky, it means the suji didn't blow up enough. De jobb ezt megbeszélni a szakáccsal, mert hogyha egy ragadós, akkor azt jelenti, hogy a dara az nem dagadt meg eléggé. So it wasn't cooked enough, or they didn't keep it closed long enough. Tehát, hogy vagy az volt, hogy nem főzték eléggé, vagy pedig nem tartották elég sokáig fedő alatt. Or they didn't use enough ghee. Vagy nem használtak elég gít. Or it's something. You have to just see what it is, because in India I've never seen sticky holly. Tehát meg kell nézni, hogy sok minden oka lehet, ezt meg kell beszélni, mert Indiában nincs olyan dolog, hogy ragadós halava. Maybe you need Teflon spoons. Lehet, hogy teflon kanalakat kell használni. Or you need a flat spoon. Vagy Instead of pedig, a round spoon, use a flat spoon. Just cut some and then. vagy pedig ilyen lapos kanállal, és akkor úgy vág az ember egy darabot, és úgy osztja. Instead of digging in, then you cut from the side. Nem úgy ás bele, hanem az oldalakról vág le egy darabot. Right? Certain things you don't dig into when you serve. Vannak bizonyos dolgok, amiket így nem merítjük be mélyen a kanalat, amikor Because when you felszolgáljuk. dig into it, you break it up. Mert hogyha mélyítjük a kanalat, akkor megtörjük. Right? Is that means your rice you're just taking from the top. De azt jelenti, hogy például a rizsből mindig úgy a tetejéről osztunk. If you want to get inside and you take some off the top, fold it back onto the sides, then go into the middle. You don't just go straight into the middle. Tehát, hogyha az ember így a közepéről akar osztani, akkor így kicsit így az oldalakról kezd úgy belásni, tehát nem, hogy egyenesen a közepébe. Right? Sabjis also, you don't like dig down, you break the sabji. És a szabdzsinál is nem közvetlenül úgy belemélyítjük a kanalat, hanem kicsit úgy megtörjük a szabdzsit. In India, they're expert at cooking the sabji, so it's fully cooked, but it's still basically whole. Tehát Indiában nagyon értenek ahhoz, hogy kell a szabdzsit megcsinálni, tehát teljesen meg van főzve, de mégis úgy együtt marad. And the servers are very expert to serve it, so they don't break it. És az osztók pedig nagyon értenek ahhoz, hogy kell osztani, és ezért nem törik meg. So we should avoid the solution of only half cooking the sabji, so it's whole. Tehát el kell kerülnünk azt a megoldást, hogy csak félig sütjük meg a szabdzsit, és akkor úgy összeáll. So, it's nice. Lehet tenni egy osztó, hogyha a tányér az nem megfelelő, tehát az osztáshoz nagyon picike, nem lehet normálisan osztani benne. So Maharaj, what can a server do if the plates are not suitable for the serving, so they are too small, for example? What can a server do? Serve less, Kevesebbet oszt. and just make sure you come back often. Csak arra kell odafigyelni, hogy gyakran visszajössz. Or give out more plates. Vagy pedig több tányért osztotok ki. One for sabji, one for all of them. I mean, that's at least how we used to do it as new bhaktas.
több tányért oszt ki, egyet a halavának, egyet a szabcsinak, legalábbis mi ezt csináltuk, amikor The main thing is serve fiatal small amounts. Tehát ez azt jelenti, hogy kis adagokat osztottok ki. Makes sense? Sokszor azt tapasztaljuk, hogy azok, akik ülnek, tehát akiknek osztanak, elégedetlenek az osztással, de igazából, ha megnézzük, akkor nagyon sokszor úgy van, hogy tapasztalatlan mondjuk fiatal bakták osztanak. És hogy mi erre ugye a meglátás, hogy ezt hogy kéne tennünk. So we often see that those who are served, or those who honor prasadam, are dissatisfied with the serving, and it's often because young devotees are asked to serve, and what's the solution to this? You just have those who are not younger devotees serve. Hát, hogy azokat kell megkérni, hogy osszanak, akik nem olyan fiatal bakták. You know, problem is the senior devotees are all too busy. A probléma az, hogy az idősebb bakták azok mind nagyon elfoglaltak. I remember once in Mayapur, they had two prasad arrangements. Egyszer Mayapurban volt, hogy két ilyen prasadam elrendezés volt. One was, it was just rice, Az egyik az csak rizsből állt, and the other one it was just chapatis, a másik az pedig csak szabcsi volt. right? Bocsánat, csapáti. So generally the Bengalis would eat with the rice, and the Westerners would eat with the chapatis. És a bengáliak, ők a rizssel ették a prasadamot, és a nyugatiak pedig a csapátival. So then, this one particular day, then all the Western devotees came, sat down, És akkor volt egy nap, amikor jött az összes nyugati bakta, és leültek, and each one is saying, no, you should serve today, I'm very busy, I gotta go. No, I gotta go, or this, that. And this went on for 20 minutes, that they argued with each other who should serve, and nobody served and no one ate. és akkor jöttek a bakták, és akkor mondták, hogy jaj, most neked kéne inkább felszolgálnod, vagy osztanod, mert én nagyon elfoglalt vagyok. Nem, inkább neked kéne, mert én is nagyon elfoglalt vagyok. És akkor ezzel vitatkoztak 20 percig, és nem szolgált föl senki, és nem evett senki. So needless to say, the administration closed that particular kitchen and left the other one open, so all those very busy Westerners could go over to the other kitchen and eat and not have to worry about serving. És akkor vagy persze az lett a vége, hogy a vezetés az bezárta ezt a konyhát, és az összes ilyen elfoglalt nyugatinak aztán ott kellett tenni a másik konyhába. So that's the idea, is that those who have some more understanding, maturity in Krishna consciousness, they'll be better at serving. Tehát ez az elv, hogy azok, akik érettebbek a Krishna tudatban, és van elképzelésük ezekről a dolgokról, ők szolgáljanak föl. That makes sense? Azt szeretném kérdezni, hogy vannak, akik az mellett, hogy elfogadják a prasadamot, még szeretnének elvinni ételhordóba. És akkor mi a helyes eljárás, hogy egyből kell az ételhordóba szedni, vagy megvárni, hogy mennyi marad, azt kiosztani, vagy hogy kell ezt? So we often see that devotees, besides eating, would like to carry some prasadam away, and should we just fill in their small carrier pots, or we just wait until everyone's eaten and then there are some prasadam left? Means what's the reason they want to carry it away? Miért? Mi okból akarnak elvinni prasadamot? For Ron, right? For Ron. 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 That's the name. It's a name, Ron. Ronnak. Right, it means for later Ron. If it's for later on, then they can, when the serving's finished. They can wait till after. Szóval, hogy várjanak addig, amíg vége van. In other words, there has to be some kind of cooperation, because it is a voluntary organization. Tehát, hogy kell, hogy legyen valami együttműködés, mert ez egy önkéntes szervezet. So the devotees basically have to be cultured and considerate of others.
alapvetően a baktáknak kultúráltaknak kell lenniük, és tekintettel lenni másokra. So the point, unless everybody's taking prasad, you don't know if there's enough or everything like that. Tehát ha csak mindenki már benne fejezte a prasadamot, akkor nem tud megmondani, hogy van-e elég. So like that, that's better. If it's for a specific person who can't come or something like that, that's another question. That can be served at that time. But if it's just for taking away, then that should be after. Tehát, hogyha mondjuk egy olyan baktának tesznek félre, aki éppen nem tudott lenni akkor, de majd később megjön, akkor neki lehet osztani. De az, hogy csak elvinni, hogy később legyen mit tenni, azt nem. Azt majd csak utána. Can someone tell that person, oh, is that a devotee or just a guest? Hogy ez egy bakta, vagy egy vendég ott? You don't know. These babies aren't great at headstands until they're 12. Tehát a gyerek az a fejen állásban nem olyan jó, amíg nem lesz 12 éves. According to Patanjali, you start yoga when you're 12. Patanjali szerint a jogát az 12 éves korba kezdjük el. Van egy apuka, egy Very good for the kisgyerekével. brain, but I don't know about the neck. Az agynak jót tesz, de nem tudom, hogy a nyaknak is jót tesz. Okay. Any other question? Van még más kérdés? Harikba. Tegnap Maharaj magyarázta, amikor a csapáti tesszük, hogy ezt nem jó két kézzel széttépni, szóval csak jó két technikáját, hogy és mi a helyzet akkor, amikor az osztók már csak fél csapátit osztanak, erről is szó volt, hogy amikor már csak kevesebb van, és akkor általában én azt figyeltem, hogy az osztók így két kézzel tépik szét, és úgy osztják a fél csapátit. So, you mentioned yesterday that it's while eating chapatis, it's not good to use both hands, but we should rip it up in two with one hand. But when the servers have to rip the chapatis into two, they often use both their hands. Yeah, if you have to, then you do. Hogyha szükség van erre, akkor lehet. But there also their hands aren't contaminated. Their hands are not contaminated. De csak akkor, hogyha a kezük az nem piszkos. You know, so then if you're eating and using both hands, and the other hand is dirty, and I've yet to see many devotees that when their hand is unclean, they're so conscious of it that they'll never put it like this. You know, you rip the chapati, they're going to stay like this the whole time with their hand and never touch it to anything. You know, you see? Tehát, hogyha az ember eszik, akkor I haven't seen. akkor mind a két keze piszkos. Tehát, hogyha meg tudod csinálni, hogy az egyik kezed az nem szennyeződik be egyáltalán, akkor lehet, de én még sose láttam azt, hogy valaki ketté tépett egy csapátit, és akkor végig ott tartotta a bal kezében, szóval ilyet még nem láttam, és nem érintette oda semmihez. So that's the point, is that then you have two hands that are not clean. The one hand you don't touch it yourself because you're busy with it. But as soon as you're not busy, then you see devotees do all kinds of things with their dirty hand. Tehát, hogy az ember az egyik kezét használja, és azzal eszik, és amíg eszik, addig nem ér hozzá oda semmihez, de amikor befejezte az evést, akkor a bakták általában ezzel a piszkos kezükkel mindenféle dolgokat csinálnak. Is that okay? Anything else? Valami más? Azt szeretném kérdezni, hogyha gyümölcsöt kapunk, akkor az mikor egészségesebb? A étkezés előtt, étkezés közben, után, vagy amikor jól esik, mindegy? So the question is, if we are served fruit, when is it more healthy to eat? At the beginning, during the meal, or after the meal?
So if you're having, just in general, then salties are eaten first. Általánosságban véve a sós dolgokat tesszük először. Then if you have fruit, it's after that. Hogyha van gyümölcs, akkor az jön utána. And then if you have sweets, they're at the end. És hogyha van édesség is, akkor az van a legvégén. Sweets always follow fruit. Az édesség az mindig követi a gyümölcsöt. Right? Because you don't want to put water on top of fruit. Mert nem akarunk vizet rakni a gyümölcsnek a tetejére. Prabhupada said if you eat fruit and then drink water, the fruit will turn into urine. Azt mondta Prabhupád, hogy ha gyümölcsöt eszünk, és akkor utána vizet iszunk rá, akkor a gyümölcsből vizelet lesz. Right? And if you eat fruit and on top of that you put milk or milk products, then it will turn into blood. Hogyha viszont gyümölcsöt eszünk, és akkor utána tejet iszunk, vagy pedig tejtermékeket eszünk, akkor a gyümölcsből vér lesz. Right? So, therefore, fruit and sweets go together. Tehát ezért a gyümölcs és a gyümölcsök édességek azok együtt mennek. You eat the fruit, then you eat sweets. Először eszünk a gyümölcsöt, és aztán az édességet. Right? Does that make sense? So it's always after the salties. Tehát mindig a sósak után. Because if you put salties on top of fruit, it's harder to digest. Mert hogyha a gyümölcsre eszed a sósot, akkor nehezebb megemészteni. Right? So it's like your raw things, like salad, like that, you eat that first. Tehát, hogy a nyers dolgokat, például a salátát, azt tesszük először, Then you eat your cooked items. akkor utána esszük a főtt dolgokat. Right? Or some people eat the cooked things, then eat the raw, eat the salad. Vagy vannak olyan emberek vagy népek, akik először eszik a főttet, és akkor utána a nyers dolgokat. It'll make the stomach feel lighter if you eat the salad afterwards. A gyomor az kicsit olyan könnyebben fogja érezni magát, hogy a salátát tesszük utólag. But it'll give you some gas. De egy kis gázokat is termel. Right? Then after that, then fruits, then sweets. És akkor ezután a gyümölcsöt, és aztán pedig az édességet. Right? So that's the general order. Tehát ez az általános sorrend. Does that make sense? Anything else? Hát én a szolgálatom miatt elég keveset tudok itt együtt étkezni a baktákkal, és többféle véleményt hallottam már erről, hogy ez így kedvezőtlen, és hogy Maharajnak erről mi a véleménye. Arról, hogy nem együtt enni Nem a tudok baktákkal. együtt prasadamot tisztelni a baktákkal. Kevés alkalommal. Because of her service, she doesn't have much opportunity to eat together with devotees, so she eats separately, and she's heard that it's not very favorable, it's not very good, and what's her opinion on it? No, I mean, if you can't eat with the devotees, then you eat alone. The main thing is that the environment is conducive for eating. Hogyha nem tudsz együtt enni a baktákkal, akkor egyél egyedül. A lényeg az az, hogy a környezet az megfelelő legyen, vagy kedvező legyen az evéshez. Means if the opportunity is there to eat with the devotees, then we eat with the devotees. Hogyha van lehetőség arra, hogy együtt tegyünk a baktákkal, akkor a baktákkal eszünk. But if not, eating alone is also fine. De hogyha nincs rá lehetőségünk, akkor egyedül enni az is rendben van. Right? Main thing is if we're peaceful and we eat and we're happy with what we get to eat, then we'll be healthy. Lényeg az, hogyha békések vagyunk és eszünk, és elégedettek vagyunk azzal, amit eszünk, akkor egészségesek leszünk. Right? But don't avoid eating with the devotees. De nem szabad, hogy elkerüljük azt, hogy a baktákkal eszünk. Does that make sense? Ez így érthető? Kézzelvedésről szeretnék kérdezni, hogy sokan mondják, hogy a kanál az nem annyira hasznos, hogy ez miért van, és a másik, hogyha kézzel leszem, akkor lehet használni a mutatóját, mert ezt is hallottam, hogy általában jó. So the question refers to eating with our hands. That he's heard that it's much better to eat with hands, and he would like to know why isn't it good to eat with a spoon? And he also heard that while eating with our hand, shouldn't use our index finger, and why is it so? There's no problem. Nem, azzal nincs probléma a I'm using the index finger. mutatói használattal. It's just so many fingers fit in your mouth at once. Csak az, hogy olyan sok ujjat kell beletenned a szádba egyszerre. So something's got to not go in your mouth. Tehát, hogy valaminek kell, hogy legyen valami, ami nem megy bele a szádba. Means by eating with the hands, is first by seeing the prasadam and its fragrance, if it looks proper,
the fragrance is proper, that's already starting the digestion process. Tehát most pedig a kézzelevésről, szóval az van, hogy már azzal, hogy látjuk a praszádomot, illetve érezzük az illatát, hogyha a látvány és az illat kellemes, akkor ez így elindítja már az emésztési folyamatot. Right? The process of assimilation is already started. Tehát a beépítésnek a folyamata az már megkezdődött. It's how the mind works. First there must be desire, then from desire comes attachment. Így működik az elme, először ott kell, hogy legyen a vágy, és akkor a vágyból megszületik a ragaszkodás. So unless by seeing it and the fragrance, then you're appreciated, then the digestion process doesn't start. Tehát anélkül, hogy az ember látná, és ez kellemes, és akkor ezt így értékeli, enélkül nem indul el az emésztési folyamat. Next is then the fingers. You're making it into something, you're mixing it up. És aztán a következő az pedig az ujjak, hogy az ember így valami formát csinál belőle, összekeveri. So that's already also part of the process. Ez is része a folyamatnak. And from the hands and the energy goes in also. És aztán a kezekből, szintén ott van az, hogy a kezekből az energia belemegy. Right? Then when you eat it, then you chew it. És aztán amikor megeszed, akkor megrágod. Highly recommended process. Ez egy nagyon ajánlatos folyamat. And then after you swallow it, then the stomach will take care of the rest. És aztán miután lenyelted, a gyomor már gondoskodik a többiről. Right? So you can deal with it by, mixing it and chewing. Szóval lehet úgy csinálni ezt, hogy az ember összekeveri és megrágja. As long as it's on the tongue, you get energy. Hogyha ez oda kerül a nyelvre, akkor az ember kap belőle energiát. The more it's mixed before it goes on the tongue, the more flavor you get. És minél jobban össze van keverve, mielőtt a nyelvre kerül, annál jobb, annál teltebb íze lesz. Want to try an experiment? Take some rice and sabji and mix it how much you normally mix it. Tehát tegyél egy kísérletet, hogy ott van a rizs meg a szabdzsi, és akkor keverd össze annyira, amennyire normálisan összekevernéd. Then take the same amount of rice and sabji and mix it how much you see all those crazy Bengalis mixing. És aztán pedig vegyél ugyanannyi mennyiségű rizst és szabdzsit, és keverd össze annyira, amennyire ezek az őrült bengáliak össze szokták keverni. Right? Then taste both of them and see if there's any difference. És aztán kóstold meg mind a kettőt, és nézd meg, hogy van-e különbség. So the disadvantage of the spoon is neither you can put energy into it or neither can you mix it. A kanálnak a hátránya az az, hogy se energiát nem tudsz beletenni az ételbe, se pedig összekeverni nem tudod. Right? Liquids are already mixed, so you don't need that aspect. A folyadékok azok már eleve össze vannak keverve, tehát ott nincs szükség erre az aspektusra. Right? But if it's more solid, then you use your hands. De hogyha szilárdabb, akkor használod a kezedet. Right? In other words, if it's chewed, you use your hands. Tehát, hogyha az ember rágja a dolgot, az ételt, akkor a kezedet használod. Right? If it's, how you say, licked, it can either be with your hands or with a spoon. Hogyha olyan étel, amit nyalunk, akkor akkor a kezedet is használhatod, vagy kanalat is használhatsz. Sucked also, if you're expert, you can use your hands, otherwise you use a spoon. Hogyha olyan étel van, amit az ember beszív, akkor hogyha nagyon ért hozzá, akkor használhatja a kezét is, de egyébként a kanalat használunk. Drunk, use a glass. Hogyha meg isszuk, akkor meg poharat használjunk hozzá. Right? And things that are solid, you use their hands. De a szilárd dolgokhoz az ember a kezét használja. Okay. Anything else? Valami más? Okay. So then, something more on Prashad? Otherwise we'll go. Okay. Why is it that until it's on tongue, it only gives the energy when it's on the tongue? Why does it give the energy? That it doesn't give energy until it gets on the tongue. No. Well, that's obvious. No, it's as long as it's on the tongue, you get the energy from it. Tehát, hogy miért van az, hogy addig jön belőle energia, amíg a nyelven van az étel? Means what's on the tongue is where the energy comes from. What you swallow is what builds the body. Tehát, hogy amíg a nyelven van, addig adja az energiát. Amikor lenyeled, akkor utána már a testet építi. Does that make sense? And if you want to know more, then this is Patanjali's. So. Hogyha többet akarsz tudni erről, akkor már Patanjalihoz kell fordulni.
Because that's where there's a main, how you say, energy center there in the center of the tongue. Tehát, hogy, mert ott van egy fő energiaközpont van a nyelv alatt. You know, the one where the ladies put the stud? Az a hely, ahol a hölgyek ezeket a piercingeket rakják. So you get so much energy from there. Mert onnan nagyon sok energiát lehet kapni. It's just the way the mechanics of the body works. A test az egyszerűen így működik, a test mechanikája. It's a machine. Ez egy gép. I don't know if anyone would see it. Move means? How to move means. Mhm. What's the mood? The moving mood. Yeah, but I'll dance down there because I can do it up here. No one's going to see you play. Well, they'll be able to see it from about this far away. See, I don't mind, but then the administration should arrange plates, buckets, seats, and the devotees who are going to do it. If you have it, I'll do it. You know what I'm saying? But otherwise, it's like, it's also very nice to sit in an office and give an order. Which brings us to the next topic. Yeah, but I mean, we're going to be down there in the field. When we walk by them, they'll see them. So the point is that if you want to do it, we'd have to do it out there. Tehát most arról volt szó, hogy And then you'd demonstrálni have to a have something to serve, and something to Prasadam-osztást. eat. And, you know what I'm saying? Oh, okay. Yeah, so today, Prasad, so the class is up to 1, so that means immediately those who are serving need to go down to the valley or get whatever they need to get. Tehát azt jelenti, hogy ma a lecke az 1 óráig fog tartani, vagyis az osztók azok innen közvetlenül majd lemennek a völgybe, és előkészítik azt, amit elő kell az osztáshoz. Because we'll be organizing the serving, myself and Narshra Prabhu today. Mert ma jó magam és Narishwar Prabhu fogjuk szervezni az osztást. So that means whoever is normally there and whoever is normally organizing should be there. Ez azt jelenti, hogy aki normális esetben ott szokott lenni, és aki normális esetben szervezi, azok mind legyenek ott. And everybody else should be there who wants to eat. És mindenki más is legyen ott, aki enni akar. If you don't want to eat, don't come. Ha nem akartok enni, ne gyertek. So then, because Maharaj wants the theory to become practical. Mert Maharaj azt szeretné, hogy az elméletből gyakorlat lenne. Right? So the whole idea is we're trying to get the things out, but there's a mood how it's done, the movements how it's done. Mert szeretnénk elmagyarázni, hogy történik mindez, de van egy hangulata annak, hogy ez hogy történik, és van tehát a mozgás is lényeges. Right? So, and then whoever is interested to learn, then we'll show, and who's not, we'll sit them down. És tehát bárki, akit érdekel, hogy ez hogy működik, azoknak meg fogjuk mutatni, akiket pedig nem érdekel, azokat leültetjük. I'm not sure who it was, but I heard the story that it was Alexander the Great. Nem tudom pontosan, hogy ki volt, de valaki azt mondta, hogy Nagy Sándorról szólt a történet. He had something like 1,000 men. Volt körülbelül 100 vagy 1000 embere. And the enemy had like something like 10,000. És az ellenség az meg 10,000 ember volt. So then he was sitting and thinking. Then he told all the men, we're going down to river and we're going to drink water. És akkor leült és gondolkozott, és aztán azt mondta az embereinek, hogy
Most pedig le fogunk menni a folyóhoz, és vizet fogunk inni. Right? So then it had been a very, difficult day, so the men were very thirsty. Nagyon nehéz nap volt, és így az emberek nagyon szomjasak voltak. So then they all went down to the water. They put a chair down next to the water. Alexander sat there. És akkor lementek a vízpartra, és akkor leraktak egy széket a folyópartra, és Nagy Sándor leült rá. Then all the men came down one by one and drank water. És akkor jöttek az emberek, és egyesével mindannyian ittak vizet. So after drinking water, he either said, okay, you stand this side or you stand that side. És akkor miután ittak vizet, akkor mindegyiknek mondta, hogy vagy az, hogy álljál el erre az oldalra, vagy az, hogy álljál arra az oldalra. Okay, then after everyone had drank water, then there were 300 men on one side, and then, 600-800 men on the other side. És miután mindenki jut, akkor 300 ember volt az egyik oldalon, és olyan 6-800 ember a másik oldalon. He told all the bigger amount of men, okay, you all go home. És akkor a nagyobb csoportnyi embernek mondta Nagy Sándor, hogy ti mind menjetek haza. You're going to fight with this 300 here. És mondta, hogy majd ezzel a 300 emberrel fogunk harcolni. So one of the commanders asks, how did he make the decision? És akkor az egyik parancsnok megkérdezte, hogy de hát hogy jutottál erre a döntésre? He said the men on the left, they went down when they got to the water, they put down their sword with both hands, they were drinking water. És azt mondta, hogy azok az emberek, akik a nagyobb csoportba tartoznak, amikor lementek a vízpartra, akkor letették a kardjukat a földre, és mind a két kézzel ittak. The men on the right would go down to the water, look around, then holding their sword, they put their mouth in the water and drink. Azok, akik pedig a kisebb csoportban voltak, ők oda mentek a vízparthoz, először körülnéztek, aztán fölemelték a kardjukat, és aztán közvetlenül a folyóból ittak. So he had the battle with those 300 men, he won. És akkor ezzel a 300 emberrel elment a csatába, és megnyerte. So today you want to serve, we serve. You don't want to serve, you sit down. Hát ma, hogyha akartok szolgálni, akkor szolgáljatok, ha nem akartok, akkor üljétek le. So that's the point. We're going to tell you what to do. You do it, nice. You don't do it, you sit down. Megmondjuk, hogy mit kell csinálni, hogyha megcsináljátok, az jó, ha nem csináljátok meg, akkor üljetek le. Okay, so we'll see you there at 1 o'clock. Úgyhogy találkozunk 1-kor. That goes to the ladies too. És ez a hölgyekre is vonatkozik. Equal rights, right? Egyenjogúság van, ugye? Equal spiritual opportunity. Egyenlő lelkiességek.